Hát valójában most már 23 éve, júniusban 23 éve lesz, hogy először voltam itt látogatóban, Mezőkövesdi Mezőgazdasági Gépmúzeumban. Akkor egy énekkarral érkeztünk a szülőfalunkból, Sepsiszentmihályról ide Mezőkövesdre, a Jézus szíve búcsúra, és hát ennek a kirándulásnak kapcsán kerültünk ide el a múzeumba, mint látogató. Akkor egyszerűen nagyon érdekesnek tűnt, hogy itt már azokat a gépeket, amelyekkel mi még otthon dolgoztunk, gondolok itt cséplőgépre, vagy akár egy utos traktorra, amelyikkel most a múlt héten vettünk részt a Bokori találkozón, szóval egy hasonló géppel, már ugye mint múzeális tárgyal. Azzal csépeltük a gabonát, amit kasszával arattunk le, a falu melletti teraszos művelés miatt ugye domboldalra kombánynak nem sikerült fölmennie, és hát a frissen visszakapott nagyszülői földet ugye művelni kellett, illet művelni, mert annak idején azt mondták az öreg emberek, hogy szép legyen fiam, mert ha nem nagyapád megfordul a sírjába. Hát dolgoztunk munkaidőn kívül, művelgettük a földet, amit visszaadtak, megismertük az állattartást, növénytermesztést, a cséplést, és ezek a gépek itt már 90-ben a múzeumban voltak kiállítva. Ez nagyon érdekesnek tűnt, hogy valamilyen szinten az, amivel mi dolgozunk, az már egy múzeális tárgy, és érdemes ezeket megmenteni az utókor számára, hisz valamilyen szinten egy olyan tudást hordoznak magukba, egyáltalán ugye az élet mindennapi dolgairól, egy cséplési folyamat mozzanatairól, amit szerintem ma már a fiatal gyerek, aki a televízióban látja a kombányt, ahogy aratja a hatalmas területeket, fel se tudja fogni. Úgyhogy ez úgy először nagyon megfogott, aztán folyamatosan, amikor kialakult a barátság, évente többször is látogattunk el feleségemmel, Ibolyával Mezőkövesdre, és mindig nagy csodálattal jöttem el a gépmúzeumba, és akár órákat el tudtam itt tölteni, beszélgetni János bátyámmal azokról az időkről, amiket ő ért meg fiatal korába, gyerekkorába, meg egyáltalán arról, hogy csináljuk mi most a 20. század végén a mezőgazdaságot, szinte egy 50 évvel korábbi eszközökkel. Aztán elég hosszú ideig érlelődött a gondolat, amikor 97. novemberében kiköltöztünk ide Mezőkövesdre, és akkor még nem volt lehetőség állami intézménybe dolgozni, gépmúzeumba dolgozni, mert akkor az akkori törvények szerint külföldi állampolgárt olyan munkakörbe, amelyet Magyarországon is betölthetnek, nem alkalmazhattak. Így először a Mezőkövesdi Szent László plébánián voltam gondnok, sekrestés, de folyamatosan jártam ide a múzeumba, téli időszakban, amikor nagy hó volt, plébánián befejezve jöttem János bátyámnak segíteni, hisz akkor még ketten voltak Marika nénivel múzeumi dolgozók, alkalmazottak, és bizony ez a hatalmas terület emberpróbáló volt egy téli időszakban, amikor itt sokszor teljesen befújta a gépeket, a hó, ki kellett azokat hordani, elpakolni egyáltalán olyan helyre, ahol a következőnek is még helyet tudtunk biztosítani, mert annak idején hát jelentősebb havazások voltak, mint mostanában vannak télen. Ez viszont jellemző volt a nyári időszakra, és amikor tudtam, segítettem, már műveltük a Szomjati úti szőlőben lévő földet, amit János bátyámék már itt a múzeumi elfoglaltság miatt nem tudtak bevállalni, és hát így folyamatos volt a kapcsolat egészen 2000. április 1-ig, amikor a múzeumi alkalmazott lettem, és hát azt mondhatom, hogy most így 13 év után örülök annak, hogy ezt a hivatást választottam, mert megszerettem ezeket a gépeket, megszerettem azt a világot, és egy jól elvégzett munka után, amikor látja az ember akár a szépen meszelt nádasistáló falát, az, hogy tisztaság van, az, hogy felújítunk egy gépet, és legelőször beindul, egy kicsikét olyan érzést ad az embernek, hogy jó ezt csinálni, és érdemes csinálni, mert van sikerélménye.
János bátyám sokat mesélt arról, hogy valamikor még a 80-as, 90-es évek első felébe voltak ilyen tematikus gyűjtőútak, amit a múzeum szervezett, és akkor mentek gyűjteni a néprajzosok, a műszaki, múzeológusok, történészek együtt, és mindenki próbálta egy-egy eldugottabb csereháti faluba megtalálni a saját maga szakterületéhez illő műtárgyakat. Hát sajnos az én időszakomban ez már kimaradt, úgyhogy egy pár olyan gyűjtőútunk volt, amikor János bátyámmal mentünk el. Általában egy látogató hívta fel a figyelmet valamilyen régi gépre, amit ő se tudta, hogy ez mi az, de egy nagy lentkereke volt, jó nagy darab rozsdás vas, van itt valahol, akár egy TS hátsó udvarába, vagy egy udvarba félig földbe roskadva, és így mentünk el, hát így sikerült ugye megszerezni például azt az egyetlen megmaradt Szilágyi és Diskant gépgyári nyersolaj lokomobilt, ami most már a múzeumunk büszkesége, és egy fantasztikusan egyedi tárgy. Miskolcon készült a Szilágyi és Diskant gépgyárba 908-910 környékén, és hát valójában ez is egy teljesen halálra ítélt gép volt. Annyit tudott róla a látogató, hogy olyan gép van ott, amilyen ő nálunk a múzeumban nem látott. Hát ugye ez azonnal fölkeltette az érdeklődésünket, viszont volt ott egy R20-22-es Hoffer traktor is, rettentő rossz állapotban, szétfagyott hengerrel, kormányművel, összetört hajtóműrésszel, és akkor arra gondoltunk, hogy hát azt már sajnos nem bírjuk ugye se megvenni, se helyreállítani, és ez annak idején Selyeben, a TS udvaron ott maradt. És azóta is bánom folyamatosan, mert nincs olyan műtárgy, amit föl ne lehetne újítani, és legrosszabb esetben olyan pótolhatatlan alkatrészé válhat, amit máshonnan nem lehet beszerezni. Úgyhogy így tanulja meg az ember azt, hogy amit egyszer be lehet hozni a múzeum kapun, és akármilyen rossz állapotban van, vagy pillanatilag úgy tűnik, hogy felújíthatatlan, az már a múzeum kapun belül műtárgyá válik, és ezzel ugye megmentettük a gépet, mert ezek a gépek mindenképpen túlélnek minket. Ha már egyszer múzeumba került, akkor ez már többet el nem fog veszni. Reméljük, hogy olyan természeti vagy akár világ égéses katasztrófa nem fog történni, hogy ezek a gépek tönkre menjenek, de ezek túl fognak élni minket, egyáltalán túlélik a használóik, a gyártóik kezenyomát, azt az izzadságot, amit a gép mellett ugye dolgozva kifejtettek, örültek a megvásárlásának, örültek, hogy dolgozni tudnak vele, és búslakodtak akkor, amikor a jól megdolgozott tulajdonokat elvette egy rendszer, és örülnek annak, hogy bekerül egy múzeumba. Most már mi meg annak örülünk, hogy ezt meg tudjuk menteni, és tovább tudjuk adni gyermekeinknek. Hát örömmel tudok beszélni arról, hogy most az elmúlt héten, szerdán, ma egy hete, elszállítottuk a 60. kórház áramfejlesztő generátorát, amely egy 8 hengeres Ganz Jendrasik motor működtet, és 1956-ban készült, 170 lóerős generátor. Most kicserélték egy korszerűbbre, és a kórház új műszaki igazgatója, Pollák Attila úr ezt nem engedte mételepre szállítani, hanem fölkereste az ország összes műszaki múzeumát, hogy felajánlják ingyen, csak a szállításról kell gondoskodni, de sajnos ezt nem vállalta senki. Hát úgy kerültek hozzánk Mezőkövesdre, és érdekes módon meg voltak arról döbbenve, hogy nem tudnak a mi múzeumunkról, úgyhogy örülök én minden ilyen tévéfelvételnek, mert egyáltalán ez a kicsikét a múzeum hírnevét is öregbíteni fogja itt a médián keresztül, és az ismertségünkhöz is hozzájárul. Úgyhogy a múzeumnak ugye anyagi lehetősége nagyon korlátozott. A 60. daruzás költségébe besegített a Közkincstár Nonprofit Kft., aki most ugye a múzeum fenntartója, a múzeum működtetője az önkormányzat mellett verkeive, és a többi költséget azt viszont teljesen helyi vállalkozók segítségével tudtuk megoldani, hisz Bakai László csapata segített a kiszerelésébe a motornak, ahhoz, hogy a daruzáshoz elő tudjuk készíteni. Szilvási András teherautója elhozta, itt ledaruzta, és örülünk annak, hogy egy újabb olyan műszaki relikviát tudtunk megmenteni, ami a magyar motorgyártás büszkesége lehet, hisz ez a motor maga 8 hengerével egyáltalán egy unikum ebbe a témakörbe, és nekünk olyan szempontból is nagyon fontos, mert van már 1 hengeres, 2 hengeres, 4 hengeres, 6 hengeres
Ganz Jendrasik áramfejlesztőnk, most már van egy 8 hengeres is, úgyhogy nincs olyan műszaki intézmény Magyarországon, aki ezt el tudná magáról mondani, és főleg most, amikor ugye Ganz Jendrasik év van, 115 évvel ezelőtt született Jendrasik György, aki a magyar gépgyártás egyik zseniális, fantasztikus gépkonstruktőre, és úgy érezzük, hogy akár egy picit az ő keze is benne lehet ott fönn a Mennyországból, hogy ez a gép ide került, mert ebben az évben arra gondoltam, mint minden évben ugye valamilyen műszaki technika történeti évforduló jegyében zajlik a gépész találkozónk, hogy még a dízelmotorokkal úgy különösebben nem foglalkoztunk. Ebben az évben 100 éves évfordulója a Diesel Rudolf halálának, aki egyáltalán fölfedezte a kompresszoros dízelmotort. 115 éve született Jendrasik György, mindketten 54 éves korukban haltak meg, mind a kettőnek elég nehéz gépész sors jutott, szóval fantasztikus tudásukat, gépkonstruktőri tehetségüket nem tudták hosszú évtizedeken keresztül kamatoztatni, hisz mind a ketten fiatalon haltak meg, mind a ketten távol a szülőhazájuktól. Egy kicsikét úgy érzem, hogy ezt a gép, szóval a dízelmotoros témakört most ebbe az évbe érdemes megcsinálni, és ráfókuszálni egy külföldi műszaki zsenire, és amellett egy olyan magyar műszaki zsenire, mint amilyen Jendrasik György volt. Hát ez a motor most már méltón fogja ezt az évfordulót szimbolizálni, és mindenképpen azt mondhatjuk, hogy a gépész találkozó egyik szép ritka példányává tud válni, mert ebben az évben az a célunk, hogy magángyűjtő barátaink, akik jönnek az ország különböző részéről, azok minél több fajta és több típusú dízelmotort hozzanak el, hisz ezzel is ugye a látogatók műszaki kultúráját valamilyen szinten szélesíteni tudjuk, hozzá tudunk járulni ahhoz, hogy egyáltalán megismerjék azt a fantasztikus, sokféle konstrukciót, amit egy-egy ugye motortípuson belül megvalósítottak az elmúlt 100 év alatt. Ez a szívógázmotor egy Ganz szívógázmotor, Ganz gépgyárba készült 1943-ban, egyetlen egy példány belőle, úgyhogy ez egy teljesen prototípus, és ugyanabban az évben került beépítésre egy Sajó-Mercsei malomba, és mindössze 6 évig, 1949-ig üzemelt, amikor ugye az akkor államosító rendszer a malmot lezárta, lepecsételte. Utána elkerült a miskolci Szent István malom a területére, ott is már mint muzeális relikvia, amikor meg felszámolták a miskolci malmot, megszüntették a működtetését, akkor ugyanúgy felajánlották a múzeumnak, és hát ez is egy fantasztikus összefogás eredményeként került ide Mezőkövesdre, hisz azt mondhatjuk, hogy múzeumnak jóformán ez is pénzébe nem került, hanem a helyi mezőkövesdi vállalkozók segítettek abban, hogy ezt ugyanúgy el tudjuk szállítani. Aztán több hónapon keresztül az elmúlt évben zajlott a felújítása, letisztítás, ugye szét kellett szerelni a motort, forgóképessé tudtuk tenni. Nagyon-nagyon sok embernek kellett ebbe segíteni, ezt megvalósítsuk. Külön vasbeton talapzatot építettünk, és most húsvétra készült el az új tető, amelyet mi Kis Mátyás készített az alapítvány támogatásával. Ugye az alapítvány fizette ki a költségét ennek az új tetőszerkezetnek, ami most már egy örökké valóság ideig védeni fogja ezt a 100 lóerős, 96 000 köbcentis egyhengeres szívógázmotort, ami ugyanúgy azt mondhatjuk, hogy az egyetlen megmaradt példány a világon, hisz ha belegondolunk abba, hogy ezt a Címer Gyula 1943-ban 100 000 pengőért vásárolta, akkor egy napszám körülbelül 100 000 pengő volt, és mekkora fantasztikus munkába került az, hogy ezt a motort ott beépítsék. Mi a mai korszerű technikával, nagy darukkal is elég körülményesen tudtuk összeszerelni. Hát akkor annak idején, hogy ők elmondták, ugye vaslemezen
bezsírozva vonszolta a félfalu népe, hogy a motor helyére tudjon kerülni, de most már örül neki a 93 éves Sárika néni, aki a malom tulajdonosa volt, és még el tudtam vele beszélgetni, hogy az életük értelmének számító malom meg motorból valami egyáltalán megmarad az utókornak, és ez itt Mezőkövesden. Nem csak a malomi gépgyártás, hanem egyáltalán a magyar emberek áldozatkészségét, munkavállását, munkaszeretetét hivatott bizonyítani. Hát fő rendezvényeink most már azt mondhatjuk, hogy évek óta a Hattyú húsvét, amikor általában az állatsimogató mellett országos kovács találkozót tartunk. Ez is egy érdekes, szép színfoltja a város kulturális életének, hisz egy olyan mesterségre hívja fel a figyelmet, ami most már egyre jobban elveszőbe van, és örülünk annak, hogy megjelennek azért a rendezvényeinken a fiatal kovácsok, és bízunk abba, hogy itt a Mezőkövesdi Gépmúzeumban található fantasztikus kovácsoltvas gyűjtemény mintavilágát felhasználva ők is tudják egyáltalán a magyar kovácsoltvas művészetet népszerűsíteni, és innen merítenek most már a mi múzeumunkban lévő kovácsoltvas mintákból az újonnan elkészített dísztárgyaikhoz, akár legyen ez külső vagy belső lakberendezési tárgy, kovácsolt kapu vagy korlát. A másik jeles rendezvényünk ez a Múzeumok Éjszakája rendezvénye, ami most június 22-én fog lezajlani. Akkor az alkalomkor nem ragaszkodunk feltétlenül olyan témakörhöz, ami szorosan kapcsolódik a múzeum tematikájához, hisz ez a Múzeumok Éjszakája ez egy nyitott rendezvény, nem csak szakmabelieknek, hanem azt célozzuk meg, hogy minél tágabb érdeklődési körben jártas emberek részt tudjanak ezen venni, és mindig ugye különös figyelmet fordítunk a gyerekekre, a múzeumpedagógiai foglalkozásokra. Ebben az évben egy modell és makett készítő kiállítását mutatjuk be, június 22-én 17 órától. Egy nyugdíjas tűzoltó Tiszafüredről, akit Kovács Jánosnak hívnak, és valami fantasztikus ügyességgel készíti el, nagyon pontos méretarányosan azokat a maketteket, modelleket, amelyek egyáltalán ugye megfogják a fantáziáját. Legutolsó alkotása, ami múzeumunkban található halottas kocsi, ami egyszerűen kovácsolt, az kovácsolásos módszerrel, ami forgácsolt, forgácsolással, a textíliát megvarja, a bőrt kikészíti, szóval teljesen ugyanúgy néz ki, sőt azt mondhatjuk, hogy szebb, mint a mi halottas kocsink, mert ez egy nagyon új, gyönyörű, szép kis modell, fantasztikus pontossággal elkészítve, és ha azt mondjuk, hogy a gombostűre menetet vág, oda rugós alátét készül, meg kireszeli az anyát, ami rámegy, és ezzel fogadja össze az apró kis alkatrészeket, akkor elképzelhetjük, hogy ez a kis kiállításunk érdekelni fogja a fiatalokat, gyerekeket, hisz valójában ez a miniatűr világ egy kicsikét az ő világuk. Minden gyerek egy kicsit jobban vonzódik ahhoz, ami kicsi, ami az ő méretéhez jobban igazodik, és soha nem lehet tudni, mikor indul egy olyan fajta indítatás valakiben, hogy elkezdjen akár összeépítgetni a kereskedelemben található kis modelleket, vagy elkezdjen reszelgetni, fúrni, faragni, hogy elkészítsen valami olyat, ami csak a saját maga elképzelése és gondolatvilága szült meg. Hát ezek nagyon érdekes hobbik, amiben az ember ugye bele tud szerelmesedni, és heteket, hónapokat tud eltölteni egy-egy miniatűr relikvia elkészítésével, hisz ezek a tárgyak nagyon aprólékos munkával készülnek. Van olyan szántó ember, amelyiket teljesen ő faragta ki a lovat, a szántó embert, elkészítette az ekét, megvarta a lovak lószerszámát, szóval csodálatos anyagot láthatnak a mezőkövesdiek, sőt, nem csak mezőkövesdiek, hanem ugye akkor lesz városnapja is, a ide látogató vendégek, a fürdőben lévő turistánk, hát mindenkit szeretettel várunk éjfélig, hát lesz a megszokott ugye múzeumpedagógiai foglalkozás. Lakatos Józsi barátunk, fafaragó, Lakatos József Mezőkeresztesről, ő azt határozta el, hogy egész nap egy teljesen natur 170 cm-es faröngből fog egy vetőembert kifaragni itt a helyszínen,
Kezdi először láncfűrésszel, aztán jön a balta, és egyre jobban ugye a vésők finomságával éjfélre el fog készülni az a szobor, ami itt a múzeumban lesz kiállítva. Ez lesz az ő ajándék a múzeumok éjszakája kapcsán, ami múzeumunknak. Úgyhogy vannak érdekes ötlettel jelentkező barátaink, és aki nem anyagilag vagy daruzásba tud segíteni, akkor az a művészi tudását adja az, hogy az a múzeum fejlődjön és gyarapodjon. A gépész találkozóról már beszéltünk, ugye dízelmotorok égisz alatt Jendrassik György és Dízel Rudolf életútjának évfordulójához kapcsolódva rendezzük meg ezt a találkozót, és bízunk benne, hogy a tavalyi 150 gép, ami felvonult, idén is meg fog ismétlődni, nem beszélve arról a másik közel 50-ről, amit a múzeumon belül működött. Most egy hatalmas nagy dízelmotort fogunk bemutatni, amelyet Albertirsáról hoznak el gyűjtő barátaink, és sűrített levegővel indul. Hát ez lesz a nap gépészeti szempontból legfontosabb attrakciója. Nagyon érdekes módon most már fölkeresik akár milyen mérnökcsoportok a múzeumot. Nagyon sokan érdeklődnek az elgázosításos technológia iránt, ugye amikor szilárd tüzelőanyagot gázosítunk el, és a megfelelő gázt vezetjük be a motor belsejébe, mint égő terméket. Ez nagyon érdekes dolog, hisz annak idején mindig valamilyen szinten a válság vitte rá az embereket arra, hogy kitaláljanak valami újabbat, valami mást, mint a megszokottabb. Gondoljunk bele, hogy Magyarországon Trianon után indult el a szívógázmotorok hatalmas fejlődése, mert egyszerűen Magyarország energiatartalékainak 2/3-át elveszítette. Oda lett a víz, az erdő, a bánya, a patak, és olcsó energiaforrásként a barna szén állt. Ugye, barna szén volt, amit hasznosítani tudtak. Hát erre példa a barna szén tüzelésű GANZ szívógázmotor is, amiről az előbb beszéltünk. De nagyon érdekes dolog az, hogy ezeknél a gázmotoroknál használtak valójában vizet arra, vagy az, hogy felbontják a redukciós övbe ugye oxigénre, hidrogénre, vagy bevezették a hűtőrendszerből a motor belsejébe, hogy egyáltalán ugye a motor túrpölgését meg tudják akadályozni, és rájöttek arra, hogy ez nem csak ahhoz hasznos, hanem egyáltalán a motor teljesítménye is javul a bevezetett vízpára által. Úgyhogy ezeket általában nagy érdeklődéssel kutatják, és azt lehet mondani, hogy csak egy elfelejtett, 60-70 évvel ezelőtt elfelejtett technológiáról van szó. Most ezt újra föl kell fedezni, és ezek az egyszerű dolgok itt vannak a múzeumban. Csak oda kell nyúlni érte, picit korszerűsíteni kell a mai modern vezérlés technikával, és tudjuk használni a megújuló energiaforrásokat, legyen ez akár biomassa, kukoricaszár, napraforgószár, pellet, energiafű, vagy akár fa. De nagyon fontos dolog az itt a múzeumban, hogy bemutatjuk a vízenergia hasznosítását, a szélenergia hasznosítását, meg néhány kivételes alkalommal a napenergia hasznosítását is, amikor olyan csoport van és igényli, hisz van olyan hőlégmotorunk, ami a nap hőjével, a nap melegével, energiájával működik. Hát ezek a dolgok ugyanúgy léteztek az 1910-es, 20-as években, csak mondom, újra föl kell fedezni, és rá kell jönni arra, hogy úgy tudja egy ország függetleníteni magát a külső piacoktól, hogyha mindenképpen a saját erőtartalékaira alapoz, és megpróbál önellátó lenni. Hát erre jó a múzeum, erre is hasznos a múzeum, hogy új gondolatokat ébresszen, és bízunk benne, hogy jó ötletek, jó gondolatok születnek itt a látogatóink között, akik
akik most már azt mondhatjuk, hogy örülnek annak, hogy van ez a múzeum, és mindig azzal mennek el, hogy ők nem is gondoltak arra, hogy Mezőkövesden egy ilyen fantasztikus, gazdag gyűjteménnyel rendelkező múzeális intézmény van, és örömmel viszik az új prospektusunkat, amit húsvétkor jelentettünk meg a Vidékfejlesztési Minisztérium támogatásával, hisz ez is egy kicsikét régi vágyam volt, hogy a gyűjteménycsoportokat külön-külön bemutató és színes képpel ellátott prospektus legyen, amit a látogatók el tudnak vinni magukkal, esetleg otthon át tudnak olvasni nyugodt körülmények között, és átadni akár a rokonnak, szomszédnak, bíztatva arra, hogy látogassa meg Mezőkövesden a Zsóri fürdővel egybekötve akár a múzeumot, és egy szép színes programot tudnak maguknak ezzel biztosítani.